Sziasztok, ez itt a Spakli Podcast, és nagyon örülök, hogy most a legújabb vendégünk nem más lehet, mint Ferenczy Gyuri. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. És jó szokásunkhoz híven, mindig hozzuk azt a szeszt, amit kívántok. És most mire esett a választás? Mire esett a választás? Hát unikumra. És még jó, hogy nálunk van a sajátos kis övtáskánk, ami ekkora, mint egy óriás. Belefér egy egész unikum. Egy egész gömböt hoztunk, hogy ezt szépen óvatosan elkortyolgassuk a műsor során, legalábbis egy részét. Tisztán szén öntenék neked egyet. És, csak hogy tartsuk a szokást. Persze. És egy kérdés, hogy te kólából mondtad, hogy azzal szeretnéd kísérni, és zéró cukrosat. És miért van ilyen preferenciát, hogy te a zéró kólát jobban szereted? Én egyszer kiszámoltam, hogy mennyi cukrot iszok meg egy turnéba, és megijedtem. Tényleg? Az volt, hogy ilyen kólafüggő vagy? Nem is az, hogy kólafüggő, de egyrészt kóla, energia, tudod minden, és meleg koncert, izzadás, utazás, és kiszámoltam, hogy tudom én 70 bulis szezonban, hogy mi igyál meg minden nap csak 3-at. Aha. Az 210 fél literes, azt gondolj bele, hogy 105 liter kóla egy nyáron, és gondolj bele, hogyha mondjuk az 1/3 cukor, egy cementes zsák cukrot megeszel. Az igen. Hát gondolj bele. Csak olyan cementet vásároljunk, mely a zsákban ujjunkkal még könnyen benyomható. Itt egy 25 kilót fogytam. Figyelj. Tényleg? Persze, Semmi más nem csinál. Hát orvosok utálják, tudod. Hát pedig meg annyit csinálok még, hogy mit tudom, egy szénhidrátot már délután 2-3 után nem nagyon leszek. És az unikum miért pont unikum? Nagyon szeretem az unikót. Isten éltesen Hát akkor kedves Téged is. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtad. Szervusztok! Szervusztok. Ez a homokos kavics jó lesz a betonkészítéshez. Meg szeretném most az elején köszönni Kovács Norbinak, Cimbinek, hogy itt lehetünk Kiscsőszön, és megengedt, hogy itt forgassuk a Spakli Podcastet. Köszönjük szépen a Vodafone Podcast Pioneersnek, a Vodafone sokszínű tartalmakat népszerűsítő programjának támogatását. Aminek hála fejlődhet a Spakli Podcastnek a kép és hangminősége. Köszönjük! Én nekem ez a kultúrám. Én ha bármiben vele akarok vágni, úgy akarom feldolgozni, hogy az eredetit ismerem. Minimum ismerem. Tehát minimum tudom, kiről beszélek. Tehát minimum tudom, hogy kinek a például az invertita, amit játszunk, mi D-be játszunk, de az A-s invertita, tudom pontosan, hogy ki muzsikálta, és hogy tudom, amit kell róla. És aztán eredetiben sosem muzsikálom el. De viszont képbe vagy azzal, hát persze, mert tudod, nagyon gyakran előfordul például az eset, hogy például ezt az egy invertitát muzsikáljuk, ezt elkezdjük játszani bulin, ez egy nagy rock and roll cucc, nem attól vagy hiteles, hogy heroinozol, tudod? Tudod, ez a szöveg, és erre bejön egy pár, és elkezdi táncolni az első sorba, Akkor azonnal dupla mindenből, az csak akkor tudod, ha már sokat muzsikáltad. Vagy ha már érted a persze, tudod, azonnal mindenből dupla, hogy ha táncoljon a táncos. És abban a pillanatban a zenekar átmegy a természetes funkciójába a népzenének, és arra a 4 körre, amit akkor eljátszunk, a 2A2 B részre, abban nekünk kutya kötelességünk az eredeti ritmust normálisan megszólaltatni, mert ott táncol rá 2 ember. Érted? És imádom ezeket a pillanatokat, hogy erre már képesek vagyunk. Tehát, és ez majdnem minden bulin beakad, azért, és nem játszok semmit, nem akarok slágergyáros lenni, meg utálom slágerbizniszt, úgyhogy nem foglalkozok ezzel, de ezeket az alkalmakat, ezeket keresem. Mert így van a zenekarnak lehetősége arra, hogy a saját természetes közegét megélje azt a szolgálatot, amit egyébként egy zenekar csinál a táncosnak. És ezt a viszonyt alapból, ha nem érted, akkor nem lesz hiteles a feldolgozás. Viszont tanítani egy dolgot tanítunk mi, zenekarozást. Aha. Mert azt nem nagyon tanítanak. De az mit akar, hogy zenekarozol? Hát ugye muzsikálni Kodály Zoltán országában kiválóan meg lehet tanulni. Tehát az állami zeneiskola az tökéletes. Én is ott végeztem, tehát én nem jártam egyetemre, meg konziba, meg akadémiára. Jártam gyerekkoromban zeneiskolába hegedülni, és az iszonyú sok mindenre elég, az olyan képzést adott. Itthon nagyon jó a rendszer ebből a szempontból, hogy már gyerekkorban ilyen igen, és még most is. Mind a 2 gyerek is végigjárta nekem ugyanígy. Viszont tehát az, hogy egy zenekarban hogyan élünk, azt szinte sehol nem tanítják. És én inkább ezzel foglalkozok, mert nekem ez az életem, és ezt nagyon jól tudom. Tehát 92 óta a saját zenémet játszom, előtte is muzsikus voltam 85-től, de 92 óta a saját zenekaromban
abban mindig meg tudtam élni. Akkor te örültél, hogy nem kellett magányosan végigjárni ezt az utat, hanem volt egy ilyen családkörét kiépítve, akikkel együtt mentetek? Mindig magányos vagy, és az szép. Tehát van egy belső magányosság mindig. Az mindig. És jó társaságban megélni ezt a magányosságot? Jó, nagyon jó, sokkal jobb társaságban megélni a magányt, mint egyedül. Ez érdekes gondolat, és most így, hogy kimondtam, meg erről beszélgetünk, tényleg igazad van ebből a szempontból, de érződhet az, hogy néha a magányból úgy bele tud süllyedni az ember, nem? Hát vagy én azt gondolom, igen, és mellette nem az a lényege a társaságnak, hogy ebből kiszedjenek, hogy te nem vagy egyedül, hanem hogy ott legyenek, és a társaságukkal tud megélni ezt a magányos életet. Igen, meg ott tud jó megismerni magadat, és ott tudsz rájönni, hogy ez a te magányod. Mostanában kezdett így előjönni bennem, hogy tök jó lenne csináltatni egy tetoválást, és én például olyan családban nőttem fel, hogy így ezt nem nagyon támogatják, meg így mindig az, hogy majd öreg leszel, akkor mit fogsz mondani, meg ezt nem lehet letörölni, meg nem tudom micsoda. Viszont azért bennem van mégis, hogy azért jó lenne valamit, ilyen emlékeket így mégiscsak a testemen hordani, és hogy azt szeretném megkérdezni, hogy neked van esetleg rengeteg jó tetoválásod van esetleg olyan, ami tényleg közel áll a szívedhez? Nekem az összes. Mindegyik valami. A tetoválásra az van, hogy ez direkt van fel. Azt el kell dönteni, hogy mit akarsz felrakni, mert az rajtad fog maradni. Hát igen. Tehát ez nem non-figuratív, meg Skorpió, érted? Persze. Köszönöm szépen. A tetoválásnak annak kell, hogy legyen értelme. Ezek ilyen úton tartó dolgok is tudnak lenni, ha át vannak gondolva. Hát igen. Igen, és nem szabad séróból tetováltatni részegen a Sziget Fesztiválon, tudod? Mert volt már olyan? Én nekem nem, én tetováltattam a Szigeten, amikor Halmos Béla meghalt, Isten nyugtassa, mert mi 6 évet muzsikáltunk vele, a Pál apostol levelei műsort, és akkor én fölvarrattam a menőmanóba a Pál apostolt a Szigeten, mert ott kapott el, és akkor ott volt egy, tudtam, hogy akik ott tetoválnak, aki oda ki van települve, a színvonalasan dolgozik, mert tudtam, hogy jó hírűek, és akkor én fölraktam, itt van az összes páli szimbólum. A kereszt, kard, botlásköve, tudod, az összes botláskövéből botlani nem színjel, ha állva maradtok. A keresztény szeretet csak türelmes lehet, mint a fiúistenség, tudod, az összes ilyen páli szimbólum ott van benne, plusz benne van az út. És akkor, tehát én egyszer tetováltattam ilyet, de annak is van értelme, és azt is soha nem fogom megbánni. Ezeket a tetoválásokat én nem fogom megbánni. Az, hogy Budapest térképből kinéz Petőfi Sándor, azt mikor bánnám meg? Hát az az egyik legnagyobb szimbólum, hogyha a zenédet is nézem. Persze. Az abszolút meghatározó. És utána tudod, amikor hozzányúlsz egy Petőfi, az azért tudod, és így fogod a könyvet, és belenézel a tükörbe, és itt van, tudod. Hát meg mikor tartod a harmonikát, tudod, igen, és akkor rögtön besasol a költő, és akkor komolyan gondolom, vagy nem gondolod komolyan. Jó, Gyerekkoromban, már mikor a Vasasban elkezdtem táncolni, akkor a bemelegítések, képzeld el, hogy megfogták a betyárokat a Péter Richardával, meg a szeptember végén. Ez a kettős slágeri szólt, és akkor nem tudtam ki a Ferenci Gyuri, meg nem tudtam, hogy ezt énekli, csak hú de jó erre megmozdulni, meg ez az egész bemelegítést, erre futni, van jó élmény, és akkor teltek az évek, rájöttem a YouTube által, hogy tizenélitek ezeket, és akkor meghallgattam a többit is, és tavaly nyáron jutott el a lehetőségem először eljutni egy koncertetekre, a Művészetek Völgyébe. És akkor már amúgy én már találkoztam vele egy személyesebb formában, de koncerten még nem voltam. És megy a koncert, minden elkap a hangulat, Zsoltival az első sorba állunk, és akkor megszólalt a Kalocsai Katona nóta. Hát egyik kedvenc, és elkezdted énekelni, én veled énekeltem, de hát bennem már volt úgymond stenk, és lement az első sor, én meg már domtog a közel között, te leállítottad a zenekart, minden leállt, oda néztél, ne ez a baj a mai fiatalokkal, és olyan igen, és olyan vicces volt ez a tudod, hogy megy a nóta, már szintetizátor vezeti, persze. És ez gyönyörű volt. Nem szintetizátor, hadd javítsalak ki, 1967-es Wurlitzer zongora. Köszönöm. Igen. És az egy elektromos zongora. Ezt nem tudhatjátok. Ez egy 1967-es turnézongora, ez az a típus, amit Ray Charles is használt mindig. Ez egy kalapácsmechanikás elektromos zongora, amit már nem gyártanak, nekünk van 2, és az egyiket mindig javítjuk, a másik meg mindig. És akkor vetésforgóban van. És egy hangszín tud,
egyet, van egy a két csodálatos, két pici hangszóró, és ez szól a színpadon is, tehát akusztikusan is tudunk vele muzsikálni. Az a lényeg, hogy nem szintetizátor. Akkor ezzel a javításra, de hogy maga az a koncertélmény, az olyan volt, hogy mondom, imádtam, hogy ott megy a művészetek vagy a koncert, és nem leállunk, és figyelj, így van, és megy tovább, és a koncert maradék részében meg amellett, hogy ez amúgy meg számomra egy pozitív élmény maradt tökre. Azt láttam, hogy te mikor zenész, meg megy a csemelés úgymond, mikor nem egy refrént vagy ilyesmit csináltok, az egész zenekarnak a szemei konkrétan sütnek rád, olyan figyelemmel vannak. Persze, mert kiszámíthatatlan vagyok. És ez zseniális. Nem lehet tudni, hogy mikor, mit, én nem vagyok hajlandó kétszer ugyanúgy énekelni valamit, én nem vagyok hajlandó elfogadni a slágerbizniszt, és hogy refrénnel kell kezdeni egy dalt, és ha mulatni akarok, akkor mulatok. A mulatás az nem robotok végzik, hanem emberek, nem tudsz ugyanúgy mulatni kétszer. Ha elénekelek egy nótát, akkor úgy éneklem el, amit aznap este mond nekem a nóta. Ami aznap benned van. Szagos a rozmaring, földre hajlik az ága. Valahogy így éneklem, tudod. Valamikor meg üvöltök, mint a sakár, mert az nem tudod. És akkor az van, hogyha egy típus tud a zenekar, tehát hogy mindig ugyanúgy játszok, akkor ez a szabadságom nincsen meg. Ebből a szabadságot pedig nem engedek. Ebből én nem engedek. Senkinek nem vagyok hajlandó jótányit se engedni ebből. Senkinek. A kurva életben senkinek nem engedek ebből. Én a színpadon szabad vagyok, és szabad is maradok. És a saját zenédet nap mint nap más környezetben mutasd meg, és felelj meg. És szórakoztasd az embereket úgy, hogy nem ismernek téged, és utána úgy gyere el onnan, hogy ott mindenki szeret téged. És utána 2 év múlva följövnek, hogy gyere már vissza, mert tök jó volt. 2 évvel ezelőtti koncert. Én erre születtem, én ezt imádom. Én nem csak muzsikálni imádom, azt az egész életet, ezt az egész. De akkor egy nulla szintű fáradtság nincs benned? Dehogy nem, van fáradtság, mert azért nem vagyok. Van, hogy elfárad az ember. Persze, meg agyilag is elfáradsz, azért észnél kell lenni, mert szeptember végén is vannak koncertek. Tehát május 1-én indul, szeptember 31-én van vége a turné. Hát meg még nyílnak a hölgyek. Május, június, július, augusztus, szeptember, 5 hónapos turné. 5 hónap alatt 80-80 buli. Azt tudod. Tehát ezt föl kell építeni, ki kell találni, olyan, mint egy sportolónál. Ezért számít, hogy gyerekkorodban, ezért kell a gyereket elvinni muzsikálni, a zeneiskolába meg sportolni. Hogy folyamatokat végig tudjon gondolni, mert ezt föl kell építeni, ugyanúgy, mint egy sportolónál. Tehát az augusztusi vagy a szeptemberi koncertek azok már rosszabb minőségűek lesznek, mint a májusiak, mert neki mész, mint mindegy, tudod. Május és a júliusban meg saját kettőt nem tudsz gondolkodni. De mondjuk te is a saját hibádból tanultál? Hát persze. Na rá, vagy másikból. Magyar ember vagyok, én csak a sajátomból. Abszolút, művásból. Csak a sajátodból tanultam. Azért, hogy pénzt kell fizessél. Igen. Hát jó. Érted? Azért, ki kell fizetetni. Valamit elbasz a gyerek, fizetes ki vele. Ne félj, többet nem basszál. Persze. Én is így voltam mindig, hogyha valami volt, vagy valami rosszat csináltam, igen. Akkor és nem kellett volna. Azért fizetes ki vele, mert szeretem. Persze. Hol voltál? Nem mondom meg. A diszkóban. Kaptam egy ilyen fülest, hogy neked amúgy rengeteg western csizmád van. Persze. Darabra mondjuk. Igen. 60 valahány pár. Az otthon tartod az összes? Hát 89 óta gyűjtöm. Hát most azóta eltett 30 akárhány év. Most az évi 1-2 pár csizma most. Az most sok. Nem. Hát egyébként hány gyenge minőségű Kínába gyártott edzőcipőt vettél az utóbbi 30 évben? Ugyanúgy kijön a 60 pár rossz cipő. Nekem meg van 60 pár jó. És ez tök érdekes, hogy én az első próbacipőmmel vagyok így, hogy a Petőfi Csarnokba piacon vettük. És tudod, addig hordtam, amíg szét nem kopott, és imádtam, hogy nekem van egy bőrcipőm, amivel táncoltok úgy, mint a nagyok. És mondjuk neked így az első western csizmádra emlékszel? Hogy a viharban? Persze. A bátyámtól nyúltam. Hát erre hogy nem emlékszem? Persze, egy román western csizma volt, mert akkor ugye nem volt magyar. Magyarországon a Gábor cipészt csinált, nagyon-nagyon jó minőségűt, abba jártunk. A körúton van még most is megvan egy csizmadél, és ő csinált western csizmákat, amire azt gondoltuk akkor, hogy az a western csizma. De én imádtam, és úgy jártunk, hogy ugye én a bátyámnak egy román volt, azt lenyúltam tőle, akkor azért kaptam, azért szorultam, tudod, és akkor utána egyet valahogy összekanyhaltam magamnak, a Gábor cipisztől egyet, és azt tudom, hogy kezeltük meg volt a menőségi faktor, tudod, 2 színre boxolni, tudod, meg vagy minden, lefély, volt minden, sarokvas, hogy kopogjon, meg jól hagyjuk a testünkben, meg tudod, meg csúszod, mint a malac, tudod. Minden pozitív. Persze.
És akkor az csöves nadrág, western csizma, fehér póló, levágott új farmering szímacagoltság. Így öltöztem. És akkor fölszálltam a buszra, és akkor a melósoknak meg nem tetszett, mert nagyon kirívtunk, tudod. Persze. És mindig szájharmonikáztam a buszom ember. Tényleg? Aha. És azért soha nem csesztettek, csak volt, hogy bekértek svábot, tudod, mert Erzsébeten ülök, és ott sok sváb zenem. Erzsébeten Sorokságon. És tudsz svábot, és én meg tudtam, tudod, és akkor muzsikáltam nekik a buszon. Wow. Onnantól kezdve bejöttél nekik. 54-es busz, 99-es busz, mindenki ugyanúgy nézett ki. Tehát fölszállt 300 melós a buszra, ugyanaz a sapka, ugyanaz a kabát, igen, mert mentek dolgozni, tudod. És tök jó volt, jó volt az. Én emlékszem, visszatér a csizmán, az egyszer mesélted, hogy mindenhol csizmába jársz, hogy még a strandon is. Strandon is? Tényleg? Van esetleg olyan hely, ahol tényleg azon, hogy oda már inkább nem veszed fel, vagy nem létezik ilyen? Nincs is cipőm. Tényleg? Ja, és papucs? Papucsom az van, de azt otthon nem hordom, azt edzésre viszem le. Van edzőcipőm, van egy pár, amivel edzek. És akkor ez van. És én nem lehet csizmában edzeni. Hát amúgy ki. Hát, mert nem majomkodunk, az a komoly hely, ahol jár. Nem idióta vagyok, hanem nekem ez gurult ki. De mondjuk színházban is van ilyen elegáns csizmás. Hát öltönynadrág, meg olyan elegáns csizmám, hogy azért... Elmetek, én bárkihez elmetek csizmába, föl tudok úgy öltözni, ne félj. Mert mindegyik veszi a méregdrága olasz cipőket, meg mit tudom én bevillogok oda a kis trapéznadrágból, meg a Ryanair csizmába, hát egyből így nézi mindenki. Persze. Igen. Meg nem minden a pénz. Az biztos. Ez nagyon jó mondjuk. Szeretek, és ebből igazából sportot is űzök. Babakék szemekkel bemenni egy olyan társaságba, ahol nem látnak szívesen, és kiverni a biztosítékot, ahol csak lehet. És úgy, hogy közben tök vagy kedves vagy, és te vagy a legudvariasabb, mert te vagy a legműveltebb. Az amúgy elég hamar kiri, azt gondolnád, igen. De hogy egy ilyen pár mondatból lejön az. Ezért gyerekek, tanulni kell, ez az egy megoldás van. Tanulni kell, hogy ezt gátlástalanul tudja zsiványolni. Azért kell tanulni, hogy meg tud ezeket jól csinálni. Ez annyira köszönöm, ez annyira nyelveket kell tanulni, olvasni kell, könyvet kell olvasni, hogy meglegyen a szókincset, hogy meg tud majmozni ezt a sok szerencsétlen izét. Mi az a saját élménye, amit minden fiatalnak ajánlanak kipróbálásra? A napi 6-8 óra gyakorlást. A jelenlegi felkapott folk zenekarokkal, például Góbé, Bohemian Betyársz, nem gondolkodtatok kollaboráción? Dehogy nem, a Góbéval muzsikáltunk is. A másik a Bohemian Betyársz, őket imádom. Nagyon-nagyon. Most forgattunk vele hatalmas arcot. Texasba ismertem meg őket. Azért az elég. Texasba közös fesztiválról léptünk föl, és elvágták úgy a számot, gyerekek, annyira szeretem őket. Nagyon rendes. Kommunában éltek évekig, azt kimenni megcsinálni. Ha lenne következő életed, mi vagy ki lennél? Hát, ha lehetne választani, és nem tudnám azt csinálni, amit most csinálok, akkor blues harmonikás. Viszont tudsz emlékezni, hogy te, amikor 25 évesen, akkor milyen életstílus folytattál? Hát úgy hát 68, meg 20, az 88, meg 5, 93. A második lemezemet csináltam. És a foggal fölfele rakedról benne az éjszakában. Foggal fölfele. Persze. Üvöltve. Azt emlékszem, engem az annyira megkökkentett, amikor egyik interjúban említetted, hogy mikor egy koncertén megkaptad a pénzt, vagy akkor az volt, hogy így nem hogy így elszóltál, csak hogy neked az esett jó, hogy így már hogy elköltötted. Az ennél még szebb történet, mert ez a Lokomotív GT koncert volt 92-ben. Már eltelt vagy egy hónapon, miután befejeződött a turné, próbaidőszak, nagy koncertek, már eltelt egy hónap, és fölhívtak, hogy nem jössz a gázsért? Milyen gázsért? Van gázsért, ti ezt pénzért csináltátok? És akkor bementem, és sétáltam egy vödör pénzzel a zsebembe, mert ugye akkor még 5000-es volt 5000-es volt a legnagyobb pénz, és azért kaptál gázsért, az sok pénz volt. Hát igen, ez vastag van. Köteg lóvé volt. És mászkáltam, és akkor nyílt egy bolt, egy ilyen, a márkanevet nem akarom mondani, de egy marha jó bőrcsekiket árultak, és akkor az egész gázsit egy bőrcsekibe tájunk. Mentem, azt nem hitték el, nem nézték ki belőlem, tudod, mennyi ez a Jackie. Megmondták, azt mondták, hogy hát, de az nagyon sokba került, tudod, és kivágtam a lóvét az asztalra, az utolsó izé volt a droget, na ide az a Jackie-vel aztán izé. Isten áldja mindenkit, aha. Körülbelül 10 percig volt pénzem, tudod. De utána volt egy menő bőrcsekire, azért ne haragudj. Van. A mai napig van, abból a gázsiból, amit az LGT-ben muzsikáltam, ott lóg a szekrényemben a Jackie.
és évente 2-3-szor fölveszem, csak hogy tartsuk a szokát. Az LGT Jackie. Így van, Hát ez nagyon pontosan. Köztévében is részt veszel például mondjuk zsűriként, és ez a kérdés pont ebbe vág bele, hogy milyennek látja a magyar zenei közízlést, mennyire lehet, illetve kell formálni azt. Tehát gondolom van benned egy ilyen céltudat, mikor elválasz egy ilyen feladatot a köztévében. A formálás szó az nagyon érdekes. Azért vállalom el, mert én underground zenész vagyok. Tehát az én zenémet nem játsza a rádió. És nem is szeretném. Köszönöm szépen. Volt, amikor szerettem volna, de már rájöttem, hogy több kárt okoz, mint hasznot. Mert utána egy rádiószerkesztő fogja megmondani, hogy én ahhoz, hogy a következő dalomat is lejátsszák, ahhoz hogy kell csinálni az én zenémet. Meg fogja mondani egy manus, aki életében nem játszott hangszeren. Maradj már! Maradj már! Hát ne vicceljetek! Meg még sokszor még régen még összeget is mondtak, hogy mennyiért. Tudod, és erre nem vagyok kíváncsi. Gyerekek, én erre nem vagyok kíváncsi. És azért megyek mindig, mert nem tudom elképzelni, hogy engem oda meghívnak. Ja, hogy ez ilyen procli volt. Tényleg? Persze megyek minden. És ugyanakkor meg mivel semmi más nem csináltam életemben, csak zenekart, ezért zenekarozni meg tudok. Igen. Tehát az, hogy egy fiatal srác, több példa is van itt a 3 év alatt, amióta benne vagyok ebbe a cuccba, hogy többen is járnak workshopra. És a workshopok ingyenesek. Tehát a workshopon nem pénzt kérek tőlük, hogy jöjjenek oda, mert direkt ingyenes workshopokat csinálunk. De több olyan barátom is jár oda, akivel már azóta összebarátkoztunk, és én kiejtettem őket, és azóta oda járnak a workshopra. Ingyen, nem pénzért. Én meg azért gondoljatok bele, hogy 55 éves vagyok, és 17 éves koromban már zenekarban éltem. És még mindig zenekarban élek. És itt se Covid, se rendszerváltás, se jó édesanyja, semmi nem tudott olyan történni, hogy én a saját zenémből ne tudjak megélni. És mellettem ez 5-6-7 családot jelent még pluszban. Tehát azért ez egy óriási áldás. Én azért vagyok ott, mert valaki azt gondolta, hogy beszéljen a csávó arról, hogy milyen egy zenekar. Én tudok róla beszélni, mert én semmi másról nem tudok beszélni, csak a zenekarról, mert én egész életemben ebbe éltem, és nincs másik lóvém, nincs polgári foglalkozásom, nem tudom milyen az hivatalba dolgozni, nem tudom milyen az munkahelyre bejárni, azt viszont tudom, hogy mi kell az, hogy egy 70 bulis turné lemenjen úgy, hogy senki nem hal meg, és egy évig utána eltartod a családod elől a következő turnék. Azt viszont tudom. Tényleg neked volt már, vagy biztos táncoltál már, de hogy voltam, hogy táncoltál együttesben, vagy? Nem, én soha nem táncoltam. Én táncházban is úgy jártam, hogy én együtt imádtam az egészet. Én nem tanultam meg semmilyen táncot, és semmi eredetit nem. Szándékosan, vagy? Nem gurult ki. Viszont gyerekek, én amióta lementem abba a Józsefvárosi táncházban, én heti rendszerességgel járok. Tehát nyáron nem, mert nyilván nyáron vagy itt vagyok, tehát így járok táncházba, de őszeltélen minden héten járok valakinek a táncházában. Annyira szeretem, én oda járok szórakozni, amióta meg a blues kihalt a városból, azóta meg sehova máshova nem járok szórakozni, csak táncházba. Mert az a legjobb. Én ezt én annyira szeretem, én be is vállalom. És minden generációváltásnál mindig van, hogy megjönnek a fiatalok, azt nézik az UFO-t, hogy ki az öreg UFO-tól, kalapban, meg a hülye csizmába, érted? És minél öregebb vagyok, annál jobban szeretem ezt a fajta tisztaságot. Tehát, és hangsúlyozom, hogy szórakozós Szilárd a becenevem, tehát én szeretek szórakozni. Szórakozó Szilárd? Persze, csak hülyéskedek, de érted? Én ezt tetszik, szeretek kikérni, én szeretek piázni, és szeretek zenét hallgatni, szeretek szórakozni, táncolni, és szeretek néptáncot, nem tudok, de tudok táncolni még. De azért megmozdulnak azok a hogyne. És lehet, hogy egy másik életben majd marha jól meg fog alakulni. Ebben fejben, eszmei trombitás vagyok. Egy hangot nem tudok a hangszeren, de trombitás zene van fejemben. Egy érdekes kört esetleg, ha a végén még belefér. Persze. Hogy ugye a számomra nagy generáció, a Póka, Tibusz, stb. Török bácsi, Lokomotív GT, Barta, tudod, Radics, hogy jutottak hozzá ez a zenéhez? Mert Magyarországon ez nem volt, mert be volt tiltva. Ültek a Luxemburg rádió előtt, és Londonban a Cream zenekar bement a stúdióba, és fölvette a Sunshine of Your Love című dalt. Amit mindenki ismer. De akkor fölvették ezt a dalt, úgy, hogy a csöves erősítőről muzsikáltak, csöves keverőpulton vették föl, csöves mikrofonokkal vették föl, és
utána a Core Hi-Fi-re optimalizált keverés történt, ami a csöves rádió volt. És leadták a rádióadók, és ezt még a komcsik zavarták, tudod, tehát ez mire átért ide, itt olyan szang volt a rádióban, hogy ez a magyarázat, hogy miért mi játszunk mi ilyen vaddisznó módra blues. Majd ez abszolút egy ilyen nagy kapcső volt. Gondolj bele, hogy nem az volt, hogy adtak egy Creamet meg egy Hendrixet, hanem utána jöttek a bandák, és ott ültek, ez a generáció ott ült a rádió előtt, és mindent leszedett. Mindent. Mert nem lehetett tudni, mikor jön az a zenei stílus, amit ők igazából szerettek, ezért ott ültek a hangszerrel a kézben a rádió előtt. Mindent leszedtek. Olyan zeneileg, olyan hihetetlenül művelt lett az a generáció. Mennyire kellett fülelni. Igen, és annyi stílusban, és olyan ez a titka annak, hogy miért ütött Magyarországon a rock and roll zene ekkorát. Mert ezek az emberek azon kívül, hogy ennyire tehetségesek voltak, így iszonyatos műveltek lettek így. Tehát én muzsikáltam a Tóth János Rudolffal 2 évet volt szerencsém, a legnagyobb tanárom volt életemben. Az volt a mission, hogy minden egyes alkalommal, amikor elkezdtem együtt muzsikálni, kaptam egy 90 perces kazettát tele zenével, és azt mondta, hogy ezt hallgassa meg, addig muzsikálunk együtt, amíg erről a kazettáról bármit be tudok mondani. Bármelyik nótát. És eldugott egy lassú blues-t 3 fajta feldolgozásba, eldugott a A-B oldalon. A Buddy Guy-tól, a Ray Charles-tól, és ki volt a harmadik? Edgar Winter's White Trash. És tehát ugyanazt a felvételt, tehát ugyanazt a lassú blues, az 3 különböző zenekart eldugta. És akkor következő bulin ül, és azt mondja, I've got news for you. És mondom, melyiket? A fúvós betétes? Igen, mehet. És a mai napig tudom, mert belém égett. És ez hónapokon keresztül ment, ez ment vagy egy éven keresztül. Hogy kaptam tőle legalább 30 darab vagy 20 darab ilyen 90 perces kazettát tele zenével. És arról az öreg minden egyes számot le tudott muzsikálni. Úgyhogy tudta a szöveget, tudta a harmóniamenetet, a gitárkísérletet és a basszust. Le tudta basszusgitározni is. Minden egyes dal tudott róla. Ezek ennyire művelt emberek voltak itt. Ez a titka, hogy a rock and roll az ekkorát üt ebbe az országba. Mi ezt tudjuk? Tehetségesek voltak. Igen, a lengyelek meg tudják a jazzt. De amúgy az a népzenészekre is például a Tükrösre is igaz, hogy nem azért, mert nyilván ők ki is jártak, és ők még megértik azt, hogy azok a zenészek együtt dolgozhatnak. De hogy például a Konckerkőben is az a gyönyörű, hogy olyan szinten, nyilván amikor ők vettek le gyűjtéseket, vagy próbálták tanulni, nem ilyen minőségben volt, meg nem tudtak még annyi ember felé fordulni, hanem most ő saját érzésüket kellett keverni azzal, ami behatással, amit lehet egy este hall csak. És lehet, hogy csak 4-szer ismétlik, aztán soha többet nem hallja. Meg abban a környezetben tanulták meg, ahol megszületett a zene. Az nagyon fontos. Tehát más fog mondani, van egy nagyon tehetséges fiatal srác mondjuk, és elkezd palackait tanulni. És minden adott, minden stimmel. Megvan a hozzáállás, megvan az alázat, megvan a gyakorlás, megvan a fanatizmus, megvan minden, ő akkor is a városba él. Tőle nem lehet elvárni, hogy a Kodobáig élethelyzetét értse, mert már nem éltek, mire ő megszületett. Neki meg is kell tanulni a saját felfogását, hogy ő hol tud saját maga lenni a palackai zenébe. A saját életedet kell beletenni. És azért mondom, hogy én azért szeretem nagyon a fiatalokat, a fiatalok nem hibásak abban, hogy még nem éltek annyit, mint az öregek. Igen. Érted? Te nem vagy abban hibás. Te egyetlen egy dolgot tehetsz, hogy gyakorolsz. Tehát te gyakorolsz éjjel-nappal. Azt az egy dolgot tudod tenni ezért, és közben majd szépen eltelnek az évek, és jönnek a szívások, és akkor az összes szívásod, az összes örömed, minden belemegy abba, hogy táncolsz, csak egy dolog ne változzon, az, hogy minden nap gyakorolsz, az ne változzon. Minden nap. Ezt is nagyon megfogalmaztad amúgy az Érted? Mert ha ezt megcsinálod, te többet nem tehetsz, mert 25 éves vagy. Persze. Nem lehet elvárni, hogy 50 éves fejjel hogy sajnos tőlem el lehet, hogy 55 éves fejem, mert 55 éves vagyok, basszus. Sajnos tőlem meg azt nem lehet elvárni, hogy 25 éves fejjel gondolkodjak most már. Mindennek megvan a maga ideje is. De attól én nem több vagyok, meg te nem kevesebb vagy azért, hanem 25 éves vagy. Egyetlen egy dolgot tehetsz, hogy gyakorolsz, semmi más nem tudsz csinálni. Gyakorolják. Élj az életet, és gyakorolják. Köszönjük. És azon kívül... Esetleg lehet egy olyan bicskanyitó kérdésem, hogy van-e nálad hangszer? Mindig van nálam hangszer. És nekünk volt olyan szerencsénk eddig, hogy kiköszönésre, amikor zenészekkel tényleg nem számítottam erre, basszus. Hogy mindig azt mondjuk, hogy ami a podcast alatt így megfogalmazódik benne érzés vagy hasonló, azt vagy nótázza el, vagy játsszál olyan hangszeren, amin jól esik. Én akkor lehet, hogy inkább a nagymamámnak a nótájával búcsúznék el. Jó. Hát, hogy a harmonikázni, inkább egyet énekelnék. Megviszed. És még édesapámat szeretném mondani, mielőtt éneklek, hogy mulatott apám.
És én erre mondom azt, hogy a Kapolcsi sztori, vagy tudod a Kapolcsi sztori, amit mondtál. Tudod, hogy apám nem tudott énekelni, de nagyon tudott mulatni, és imádták a romák, mert mondta a nótát, de gyönyörűen. Úgy mondta a nótát, hogy rá lehetett muzsikálni. Meg lehetett kísérni rendesen. És ő volt az mindig, hogy két kéz az asztalon, hogy gyertya, meggyújt, ital, kirak, tudod, és akkor ment a nóta, és akkor így van. Az úgy van, hogy nádból van a szipkám, és úgy néha ritkán elszívok egy cigarettát. Füstfelhőbe látom régi boldogságom, szippantok hát a szívkámból. De kár volt ezerszer is ezt megérni, nem szabad a szerelmet így mereszívni. Nádból van a szipkám, és úgy néha ritkán elszívok egy cigarettát. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, Gyuri!